Az 492. Az pedig osztható 3-mal. 3-szög. Illuminátus, bent a 3-szög, nem vehetnek Bermudát a 82. és 6. sarkán. Nem értének, csak menjen, hajtson tovább. Látja ezt? Ez fogja megvédeni. Mert már itt vannak közöttünk. A szélső jobb oldal illuminátus űrraktorok már itt vannak, nem érték? Itt vannak valahol. Figyelj a macskát! Ez lesz a jel! Nem bírom. Várjon! Ez vagyunk megvédi. Ugye? Minden eset, 5-ször köpködje meg. Nem menjünk tovább. Hát kétszer jobbra fordul. Kis raktorokká válunk. Ne forduljon 3-szor jobbra. Viszlát! Szerintem is.
A kék csempe az nem elég lágy. De hogyha átfúrnak a szomszédba, jó. Jó, egy órán belül ott leszek, átmegyek egy kicsit. Meg el kell intézni valamit. A lomszakvíz is elfogy, jól van, Azt kérem, szüntették és broda is akár. Mondok, igen, elengedhetetlenül fontos lenne motiválni heterokonstrukciós vonalat. Igen. És kreatív módon agregálni a vizualizált csatlakozási pontokat. Lassan tartaná egy kicsit, ez bírom. Igen, jó napot, Kárszon? Igen, holnapra legyen meg a közszolgáltatás belső izotrópiának teljes abszolválása. És ugye elkezdtük már a reakcióképes integrációnak a beültetését. Ezt mondjam, mit nem lehet ezen érteni? Jó van, kezdom. Állj meg az osztálytól, menjen haza, mert ki van rúgva! Telefon. Taxi! Maga bevándorló. Jesszus, Carol! Nem kérdezted meg valakitől, hogy bevándorló csak azért, mert taxis? Menjünk shoppingolni. De jó ég! Én egy zsírmentes, cukormentes, szójatejes lattét kértem, és ez nem szójatej. És még a nevemet is rosszul írtam, mindenki retardált. Szerinted melyik filtert tehetem? Tök átérzem. Mert ha ezt teszem, az a szemem emeli ki, ha pedig Fogd már be! Nézd, ott egy jó ló! Oh my god! Look at that butt! Hashtag doggy. Hashtag YOLO. Hashtag plastic. Hashtag nagy az orrom. Hashtag New York. Hashtag te fizetsz. Hashtag új kollekció. Hashtag apuci pénze. Ez a szendvics. Van Istenünk! Nem jöttek? Végre? Tartstunk! New York-iak nem normálisak.